Sziasztok! Pintér Kuti Andrea vagyok, üdvözöllek benneteket a csatornámon. A mai napon ismét egy kanvás videóval készültem nektek. Mivel minden vállalkozónak kezdetben szüksége van egy professzionális logóra, úgy gondoltam, hogy megmutatom Canvában, hogyan tudjátok ezt akár magatok is nagyon könnyen elkészíteni. Egy gyermekruhaboltnak fogunk kétféle logóváltozatot készíteni. Ha kíváncsiak vagytok, hogy a képen látható elemekre hogyan tudtam rávágni a logókat digitálisan, akkor iratkozzatok fel a csatornára, mivel ez a következő videóim témája lesz. Mutatok még néhány logót a saját weboldalamon, ami Canvában készült, hogy lássátok, hogy milyen típusú logókat lehet benne elkészíteni. Mindegyik logó, mint említettem, Canvában készült, kivéve a KS jelzésű. És akkor vágjunk is bele a logók elkészítésébe. Canvát a canva.com linken éritek el. Bejelentkezni tudtok a Gmail-etekkel, a Design-nal, a Create a Design gombra kattintva tudtok elindulni, vagy a kezdőlap közepén elhelyezkedő csúszkánál, ott ugye rákattinthatunk egyből a logóra. És akkor ugye megnyílik a kezdőlap, jobb felső sarokban elnevezem a dizájnunkat, hogy később könnyebben megtaláljam, majd a bal felső sarokban a File gombra kattintok, a Settings-en belül pedig a Show Margins-re. És így megjelenik az a belső margó, amelyen belül kell szerkesztenünk. Ugye ez a Save Zone, amit előző videóimban is említettem. És itt a design fül alatt látható, hogy rengeteg előre elkészített logó design van, amiből tudunk választani. És ezek között keresek, de úgy, hogy beírom a kulcsszavat. Például azt, hogy baby. Így ugye az összes ilyen baba témájú dizájnt ki fogja listázni. Én most azokat a dizájnokat keresem, amelyeken nincs korona, mivel azok az ingyenesek. Szeretném ugye a Canva ingyenes funkcióit bemutatni. És találtam is egy dizájnt, ami megfelelő lesz, ezt egy kattintással átviszem a vásznamra. Külön-külön az elemekre kattintva látható, hogy milyen elemekből áll maga a dizájn. És most rákattintok ide a szövegre, átírom a logó nevét. A betűtípuson nem is fogok változtatni, mert az illik a logóhoz. Kicsit felemelem az alsó szöveget. Ugye ezt rákattintok egérrel is felfelé húzom. Most kijelöltem ezeket a kis cipőket, letörlöm. Majd rákattintok az Elements tabra, és ott beírom, hogy Baby Clothes, ugyanis egy ruhatárhoz hasonló matricát fogok keresni. Tehát itt is keresem az ingyenes grafikai elemeket. És találtam is egyet, ami megfelelő. Ezt lekicsinyítem, ráhelyezem a logó közepére, majd egy kicsit nagyítok rajta, és közben figyelem, hogy a logó közepére helyezzem azt el. Ehhez nyújtanak segítséget a segédvonalak. Most ezt a grafikai elemet a felső színpanelek segítségével át fogom színezni. Az alsó színt például átállítom kékre, ezt a középső színt pedig valamilyen más kék színre. Használhatjátok bátran a színkeverőt és a színskálát, ahol precízen be tudtok állítani egy nektek tetsző színt. Ennek a felső elemnek is átállítom a színét. Itt már ugye menti a rendszer az előzőleg használt színt. Átállítottam kicsit sötétebbre. Ugyanígy a logó nevét is ugyanerre a sötét színre fogom átállítani a kontraszt miatt. És el is készült az első logó változatunk. És most, hogy elkészítsük a másik logó változatot, ugyanezen a lapon, rákattintok az Add Page gombra, és megnyílik egy új lap. Itt most nem fogunk Design Template-et használni, hanem közvetlenül rákeresek a babazoknikra, Baby Socks, angolul, ugye én angolul használom a Canvát, és
és itt keresek egy nekem tetsző mintát. Ez egy jó alap lesz a logónkhoz. Ránagyítok, megkeresem a vásznam közepét, elhelyezem, és átszínezem a grafikai elemet. Itt a mutatóság kedvéért majd a két zokni nem lesz egyforma színű. A hátsót sötétebbre színeztem, az elsőt egy kicsit világosabbra. Mivel az előző fontok, betűtípusok megfeleltek, ezért a kontrollal kijelölöm mind a két szöveget, és áthozom erre a másik lapra. Copy-paste-tel. A szöveg színét átállítom feketére, ahogy az oknin is, az összhang kedvéért, és a hátteret átszínezem. Keresek egy nagyon halvány rózsaszínt. Ez jó is lesz, viszont majd ez esetben az első zokninak a színén egy kicsit sötétítünk. Így jó is lesz. És most kijelöltem a teljes logónkat, és a vásznam közepére helyeztem. Kész is a logó. Most már csak annyi teendő maradt, hogy a jobb felső sarokban a share, majd pedig a download gombra kattintva elmentsük a logónkat. Itt láthatjuk, hogy csak a Pro verzióban elérhető az, hogy áttetsző háttérrel mentsük el. Itt még annyi teendő maradt, hogy kijelölöm, hogy mindkét oldalt szeretném majd elmenteni. És ezzel el is mentettük mindkét logónkat, igaz fehér háttérrel azon felhasználók részére, akik a Canva ingyenes verzióját használják. Viszont ez esetben is vannak ingyenes eszközök, amelyekkel a hátteret áttetszővé tudjátok tenni. Ezt a videót a videó leírásában mellékeltem, nézzétek meg! Amennyiben tetszett a videóm, lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornára, mert sok hasonló videó fog még készülni. Sziasztok!